arra vállalom kötelezettséget, és ez a tulajdonosi elvárás, ezt mondtam, amikor még a tárgyalások elején, hogy ez egy tulajdonosi elvárás felé, hogy a nettó keresetek szinten tartását biztosítsuk. A nettó keresetek figyelembe, számításának figyelembe vendő személy alapéren kívüli jutatásokat soroljuk, ami a tárgyalások eredményeképpen alakult ki, tehát ez a többi szakszervezet igényeinek megfelelő, hiszen a munkálat eredeti javaslatára egy kicsit más. Tehát így a mellékletek azok ugyanazok nyilván, mint az a, tehát a kompenzáció szükségességének számítása és azok értékei, azok nem változtak, tehát azok adottak az SZIA törvényből, tehát a kompenzációnál. Ezen keresett elemeket tesszük figyelembe, és ez alapján szeretnénk végrehajtani a korrekciót vagy kompenzációt. Ami változás még az, hogy az egyetemi és főiskolás egyetemi végzettség új felvételeseknél korrigáltuk az új felvételes belépő béreket, ezt nyilván látjátok. A béren kívüli jövedelmazásoknál Szarvas úr nyilatkozatát ismeritek, itt nem álmodunk beeltérni ettől az összegtől, és azt hiszem más változás nincs benne. Egy változás van, a délelőttihez képest is majd átnézik a érdeképviseletek. Ennek oka van, és erre most csak nyilatkozni akarok, és remélem, hogy elfogadjátok majd ezt. Ez a következő. A vasutas szakmai gyakorlati idő elismerése a jelen pillanatban utasításban szabályozott. A munkáltató 2011 évben nem gondolja megszüntetni, és nem gondolja csökkenteni ezt a javadalmazási elemet, viszont szeretnénk a bérintézkedéseken, hogy ezeken a kompenzációt tartalmazó bérintézkedések aláírása után erről a kérdésről tovább tárgyalni. Mivel a MÁZ ZRT kijelentette, hogy a kafetéria nem emelkedhet, ezért a két társaság között 7160 balánc, 12000 forint különbség alakulna ki a bér emelés értékében. Ez 86 millió forint, csak azért, hogy ne nagy számokról beszéljünk. Én úgy gondolom, hogy ezt másnak munkavállaló számára biztosítani kell valamilyen formában. Azt szeretném mondani, hogy ezt tesznek, hogy támadja, nem támadja, nem álmodunkban, hogy a 12000 forintos tudjuk közösen milyen VBK-i különbséget, vagy differenciát, vagy versenyelőnyt, vagy versenyelátvány kompenzáljuk, tehát ezt nem fogjuk tudni megtenni, ha támadjátok a bérintézkedést, ha nem. Ez az egyik, amit akarok mondani. A többi felvetésed, hogy nyilván beszélünk, mert azért arról tudunk tárgyalni. Azt, hogy mi aláírjuk, hogy nem írjuk alá, hiszen az nagy különbség a támadás és a nem támadás kérdése, de elképzelhetetlennek tartjuk azt, hogy azon a szintű valamilyen eredmény ne következzen be a más partnál, mint mondjuk a változtatásnál következett a kafetéri emelésével. Mi nem tudjuk, hogy miért alakult ez így, hogy miért, mi az a probléma, miért nem lehet emelni, ez nem a mi dolgunk, de azt mondom, ezt az egyensúlyt meg kell tartani, már csak azért is, mert sajnos a más partban a legalacsonyabb a bérjövedelme. Ha megnézzük a vállalat csoport nagy részét, hogy sajnos a munkaköri kategória tömegéből, a már sok munkavállalónak alacsony bére, és ezt a 12000 forintot sem hagyhatjuk el. Nyilvánvalóan ezt úgy gondoljuk, ezt a 12000 forintot, de erre már voltak utalásaink, hogy ezt a maximum összegnek tartjuk, tehát ezt a terheivel együtt felhasználva, hiszen mondom 86 millió forint. Ha 2160-ban megszorozott 12-ről körül vagyunk, ugye? Hát azért nem hiszem, nagyon nagy összegről vitatkozunk. Most tudom, hogy nincs üzleti termék, van üzleti termék, nincs benne semmi, de máshol sincs. A többi társaságnak sincs, ahol megállapodtak egyébként, ezek a bérdeleknények vagyunk. Tehát azoknak nagyon nincs üzleti termék, de más tartalmak nincsen. És nem egy olyan nagy összeg, amivel mégis lehetne kompenzálni, hiszen ha úgy veszük, akkor nominálisan is csökkenni fog a munkavállalóknak a bére. Hiszen a kompenzációval és a VBK-i emeléssel valamivel a nominálistól több jutott a többi társaságra. Nem sokkal, hanem valamivel, hát az a 12000 forint mennyi kell. De itt akkor még a nominális alá megyünk, és akkor ez a kompenzáció nem valósul meg. Ezért gondoltuk ezt a terhet, és azért gondoltuk esetleg a szolgálati időnek a elismeréséhez beletenni, hogy ez még is nagyon tűnjön föl. Ne lehessen azt mondani, hogy itt az alapér emelésben sokkal több történt, mint a többi társaságnál. És ki a franc fogja ezt észrevenni, hogy itt esetleg 1000 forinttal megemelkedik a szolgált idő elismerése bizonyos kategóriákban.
Én nem hiszem, hogy ez bárkinek szemet szúrna, hogy ezt a félelmecsiket senkinek maga előtt látni. Ugye a vértőleg nem változik. És hát ugye szerintem a vértőleg nem változik. Mit változik? Nagyon. És ugye hát a kafetériában sem, tehát többet nem kell kifizetni a társaságnak, úgy tudom, ugye mit eddig fizetett. Sőt. Hát a 300-at nem fizetett eddig, és 50-at fizetett, akkor gondolom ez több terhet lenne, nem? Tehát én ezért gondoltuk ezt a konstrukciót. Én nem hiszem, hogy ezek olyan teljesíthetetlen vágyak, ami annak nagyon megterhelni a társaságnak. A szolgálati idő elismerése kapcsán én azt mondtam, hogy azzal a körítéssel, amivel fölvezette, hogy erről tovább kívánunk tárgyalni. Mi úgy gondoljuk, és ez a tovább tárgyalás akkor nyilvánvaló azt jelenti, hogy lehetőségünk látunk arra, hogy ez a szolgálati időnek a díjazása valamilyen mértékben megemelkedik. Az, hogy milyen mértékben, erről viszont tárgyalni óhajtunk tovább. Azzal együtt, hogy most szeretnénk aláírni azt a négy megállapodás tervezetet, Véres ezt nyilván a bért nem fogja aláírni, de tovább kívánunk róla tárgyalni, akár mai nap folyamán is 16 óra után elkezdhetjük ezt a variátumot. Az a helyzet, hogy a kafetériára vonatkozó elvetéseinkből nem kívánunk visszalépni. Az, hogy ez a szolgálati időben jelenik meg, az teljesen indiferens, legyen ott, ezen már egyébként már váltottunk szót. Unvetató ellenem rajta, nem hiszem, hogy ez olyan szellemi erőpróbát jelent a számára, hogy ezt egy 5-6 perces megbeszélést követően ne tudja tárgyalóképes, magát nem tudja tárgyalóképes állapotba hozni a tekintetben. És ilyen mesékkel már megy el, hogy erre tettek nincs felhatalmazásítok, meg ezt nem tudjátok megoldani, ilyen baromságok, mert ezek egyszerűen nem igazak. Egyszerűen nem igazak. Úgy gondolom, hogy a más tartnál sem lehet rosszabb az a, hát nem is bér megalapodás, hanem valami nyomorenyhítés, mint akár a Mázértén és akár a Jókézőnkén. Ami lényegi kérdés volt a szolgálati idő elismerése kapcsán, vezérigazgató vállalta azt, hogy a szolgálati idővel kapcsolatos vezérigazgató helyettesi utasítás oly módon fogja a munkáltatót módosítani, hogy a 12 ezer forintos éves bruttó összeg kompenzálásra kerül. Erre azt mondanám, hogy mivel ott három kategória van, és azt nem feltétlenül azt jelenti, hogy mind a három azonos mértékben változik, ebből folyólag tovább, erre vonatkozik a továbbtárgyalási javaslatom, hogy az összegekről a továbbiakban folytassunk tárgyalás azzal, hogy ezt a megállapodást ezt így nem érinti, mert ezen fogunk ezzel kapcsolatban tárgyalni. Kérdezem én, hogy ennek kapcsán a négy megállapodás elfogadható-e azzal, hogy gondolom a Védelsz, ez pedig nem fogja aláírni a bérmegállapodás, bármi szívesen menni. A magyar bíróságokat ismerve nem kockáztatunk, pusztán csak ezért. Ami elhangzott végre kezdődik, de én, ha szerepel az a megoldás, amit javasoltatok, elfogadható.